lehet, hogy meg kéne emelni. Bálint fáraszt. Nagyon gyorsan húzza, úgyhogy... Jaj, van merítő? Van. Aha, tehát. De miért téped ezt a halat? Igen, az magától, mint a birka. Ledöföd. Megint király élete van. Laci szákol, én kamerázok, ő meg csak tekeri. Vértes somló Biden meg Gábor. Mit mondtál? Megint ki kell moderálni. Na, azt mondtam. Már mindegy. Ezt a részt moderálni kell. Kövek távol, azt mondtam. Nem. Kövek távol, nem tudom meg Gábor. Kövek távol. Úgy hangzott. Ja, ez jó. Kövek távol. Báj, kövek távol. De ezt most tekerheted, mert jól beküldted. Már ideje. Most olyan csekély az ellenállásuk. Szeretnénk hallani valamit a felszerelésről. Ez egy abszolút nem medium heavy, ez valami 18-as fűző. De ide nézzél. 6-os gammakat sumáltott ki, már a Laci már bizonyított. Mint mindig, igen. Csonti csoport, beküldtem, ameddig csak bírtam. De volt egy olyan elképzelésem, hogy kint egy minimum, hopp, és most elment. Elment? Ja. Csezd meg. Nem baj, de Viszont meg volt az első kapás. így van. Ez is valami. És én már Be kell küldeni a Hol? Nem, látom. Nem látszik, basszus, abszolút nem látszik. Nem. Nem, abszolút nem látszik, de miért nem? Hát eltűnt. Itt volt egy csuka, itt úszkál előttünk, és egyszerűen nem tudom lekapni, mert nem látszik a vízben. Szórjak be a sok kaját. Meg minek? Egyszerűen nem látszik a vízben. Pedig itt megy előttem, basszus. Itt, de nem látszik. Ez lehetetlen. Laci, megy feléd a csuka. Ott megy a parton közvetlen. Látod? Ott megy, nagyon-nagyon közel a nádhoz. Még nem látom. Most már igen. Megvan? Itt jön a csuka. Itt járkál előttünk. Hát nincs egy méterre, talán egy méterre. Ott van még mindig? Itt most én figyelnék. Egyszerűen nem veszi fel a gépem. Nem, mert nagyon beleolvad. Nagyon, abszolút nem látszik. Hol van? Most úszik arra. Ja, látom. Sehonnan nem tudom lefenni, mert egyszerűen Nincs nem. elég fény. Hogy annyira beleolvad a vízbe. Igen, Aha. Ilyen mekkora lehet? 35 centi? pici. Itt őrjáratozik. Nem látszik. Pofás.